A mai játék az arról fog szólni, hogy van nekünk egy nagy szép táblánk, van rajta egy dobókocka, ott vannak a dobókockának az oldalai, a lapjai lerakva a földre, hogy az 1-es, 2-es, 3-as, 4-es, 5-ös, 6-os, ugyanúgy, mint ahogy a dobókockának az oldalain vannak, illetve felmutanak a kis kockákba számok. Szintén 1-től 6-ig. A dobókockával dobok egy számot, és ami a dobókocka oldalán van, mint mondjuk most itt a 4-es, el kell jussak a 4-es kockalapig, ami 4 darab pötty van, úgy, hogy kizárólag a 4-es számokra léphetek rá, és a végén eljutok majd ahhoz a pontig, és akkor arra kell ráállni. Utána kezdődik előre. Innen indul a játék, így a széléről, vagy így a teljesen innen a felületről, hogy látom magam előtt a játékot, fölveszem a kockát, fölveszem a kockát, megfogom a kockát, eldobom, ez egy 3-as lett, 3 pötty van rajta, magyarul oda kell majd menjek, ahol a 3 pötty van, úgy, hogy a 3-as számra léphetek csak. Három, még egy 3, és el is jutottam a 3-as számhoz, sikerült a játék. Most fölveszem megint a kockámat, elviszem magammal szépen a túloldalra, fölveszem, egy kézzel, földobom, és most az 1-es szám van rajta, tehát oda kell menjek, ahol az 1 pötty van. Úgy, hogy elindulok az 1-es számról. 1, megint 1, megint 1, megint 1, és itt is vagyok az 1-es számon. Ennyi a játék.